Ráérsz holnap? Olyan este 7-kor? Nem, miért? Hogy vagy mindig elfoglalt? Nincs is állásod. Csak folyamatosan otthon vagy. A testvérem beteg, és miután anya meghalt, nekem kell gondját viselnem. Nem kell a szomorú történet nekem. Őszintén, leszarom. Miért akartál látni? El szeretem volna mondani valamit, de üzenet is működik mondjuk. Emlékszel, amikor 6 hónapja vakációra mentem? Igenis. Megismertem ott valakit. És érzések alakultak ki kettőnk között. És hónapok óta beszélgetünk. Valami komoly dologgá kezd már válni. Szóval ez mit jelent? Nem akarok veled lenni, te csóró, semmire kellő. Rendben. Nem vagy mérges. Nem nagyon. Tudom, mennyire imádsz engem. Tudom, hogy csak én vagyok az egyetlen lány, akit szeretni fogsz. Őszintén, leszarom. Érezd jól magad a másik sráccal. A másik srác igazából az apád. Az jó. Szólj neki, hogy jöjjön haza a tejjel. 20 éve ment el. Talán azért, mert egy szánalmas semmire kellő vagy, nem igaz? Tények. Viszlát. Csúnya vagy. Apád pedig jól néz ki. Nincs szükségem rád az életemben. Egy önálló és erős nő vagyok. És most megismertem a férfit, aki megfelel az elvárásaimnak. Csak próbálok gondoskodni a testvéremről. Be tudod fejezni a japelést. Szóval sose szeretél. Nem hiszem el, hogy kidobsz. Komolyan nem érdekel. Az a hugom? Hagyd békén, most elfoglalt Csajci.